Na hát, sziasztok gyerekek, ez egy olyan videó, amiben megmutatom nektek, hogyan töltsétek le a Fraps regisztrált verzióját. Először is be kell jönni egy olyan oldalra, amit megadok a link a leírásban, és ott a Get This Torrent. Megvárjátok, hogy letöltitek, bevisz titeket az uTorrentbe, amit egy pillanat is mutatok. Nem. Ez uTorrent. Bejöttek, ugye letöltötte nektek az uTorrentet. Nem érdekel. Na, letölti, ugye. Folytatás. És ott kiad egy ilyet. Egy pillanat. Kiad egy ilyet. Fontos, KineMaker Maze. KineMaker. Húzzátok ki, és nem így kell rámenni, nem két kattintással, hanem futtatás a rendszergazdaként. Igen, elfogadjátok. És már engedi. Beírtak egy e-mailt, címet, vagy akármit, beírtok. Erre rámentek, és utána KineMaker volt, és leszetapoltátok, és már csak annyi kell, hogy megnyissátok. Ennyi. És akkor most már nem lesz az ott, hogy Bandicam regisztrálatlan, hanem regisztrált. Remélem tudtam segíteni, áron lettem volna. Sziasztok!